Itt vagyunk! Ja, szia. Megkurla. Szia, te buzi. Nem köszönsz vissza, jó van? Szipua! Martin, megverjük. Jó, gyere. Erre kurasságbe. Gyerekek, hol lesztálok? Te pedofilálod? Nem látod milyen? Szipua! Lol. Leszopod, azt lenyeled. Lol. Akkor el. Leszopod? Nem tudom. Már az erre mit mondja? Eztet? Leszopol. Leszopod ezt. Le. Nem, jaj, leszopod ezt, lenyeled. Figyelj. Leszopol engemet. És nem jó. Leszopod engem. Leszopod. Várj, mindaz én. Nehogy el lehet. Megre. Törnel. Legjobb érzés az, amikor mész a boltba, 1000 méterről kilőnek. Ez olyan, mint hogyha a várral indítató. Kurva anyád. Előre kurva Na jó, én nem anyád. beszélek csúnyán, mert szegény építőt megsértett. Barnabás. Mi van, bazd meg? Motor! De hogy el? Sajta, ki kellett volna dobni egy faágat. Kidobni ezt csak. Este olyan. Tudod mi a szar? Na. Akkor egy fél pont kell a négyeshez, és nem adják meg. És akkor jön a másik tanul, neki is fél pont kell, neki meg megadják. Azaz. Ezt csináltad Barbie-val, bazd meg. És ezt csinálta velem be a néni, mikor majdnem fél pont hiány 5-ös lett. Várjál! Jön a Barbie, neki fél pont kellett, és neki megadja. Anyád! Persze, mi ne? Neki nem kell megadni. Nem. Beugrok a képbe. Hát még hideg, fázd meg én. Azt a... Ne fújjál szél! Megkurlak. Fújt vissza. Ó, Geti! Királyok meg. Engem nem. Szerintem a közeljövőben abban a házban nem mentünk be. Mi? Abba a házba oda. Mert Csündölgök történtek. Többet nem akarok mi megijedni. lenne ott nyomod este? Többet nem akarok megijedni ott a szellemektől, vagy mi a Nincs is ott faszomtól. szellem. Igen, van, menni, fordulok erre. Hagyjuk. Nem akarok parigézni az emléketek. Mondjuk az egy kicsit durva volt, mikor a tégla legurul a laksorba. Leszapod, poszt, lenyeled. Nem. Ja. Az durva volt. Attól már én nem fogtam. Ja, bocs, rázom a kamerát, ma fázok. Zsöm le, zsöm fel. Kifli, kifle. Nem. Ára nem tudok így mondani. Kifli, krumpli, brokkoli, kínai karatahartosok. Ja. Ilyenkor is elfogadnák. Milyen hülye szúnynak, megbaszlak. Világosabb a kamera, mint amilyen sötét világos van. Nézd meg! Hogy volt mersze? Milyen sötétedik Barnabás. Te agyon is kolácott. Hol van Barnabás? Megbasz. A buzi Barna. Nyomatom a fákat. Fúj, már utálom azt a zenét. Már süss meg. Én rockot hallgatok. Barnabás. Én mindig. Tudom. És azért most megbaszlak. Te akarjuk, hogy ilyen. Nem, abba kéne hajnod a baszós ügyet. Hát igen. Jó lenne. Just stop. Várjál, beszól nekünk az a néző, aki hozzá kommentálta a videómhoz. Igen. Hogy Én elolvastam azt. várj, mi volt? Hogy
Ez nektek paranormális dolog. Szerintem nem értette a videó lényegét. Igen? Látszik, hogy agyon iskolázott. Na jó, nem beszélek így felnőttek. Tiszteljük a felnőtteket, de ők elhordhatnak minket mindenhova. Amúgy igen, és elhordhatnak. Elhordhatnak mindennek. Igen. Meg, hogy semmi köcsög buzi cigányok vagy. Tiszteljük őket. Oké, van, aki tisztelek. De akkor az már ne legyen buzi faszopó. Amúgy igen. Tiszteljen az ide hülye buzi kisköcs anyádat. És őt tiszteljen? Mi nem tiszteljük őket. A fasz nem tiszteljük őket. De akkor ők, miért köcsök faszopók? Nem tiszteljük őket. Azért legyen már bennük annyi. Hogyha már legalább normálisak vagyunk felük, akkor ők ne hívják minket buziköcsnek. Figyelj. Bocsi. Nagyon menő vagy, borul, és menjél bele az árokba, bazd meg. De menő. Mercedesnek van. Borulna bele az árokba. Ja. A tanárok az már egy másik téma. Amúgy, igen. Szóval Őket is tiszteljük, de azért nekem mondjuk kidobták. táskádat a kukába. Az olyan, mint egy rakéta szállt volna, de most tényleg. Mutasd Mutasd már meg a nézők. Olyan nő érdekesen a persze. Nem látszik. Nem. Jó fasz. Igen, ma is Latibával megtessék. Ja, nekem most tetszett azért. Jó volt a tesi, de most... 2 perc másod. Az már nagyon tudod. 2 perc meg. De Dömbös. akkor is. Abban azért nagyon semmi dolgot nem, csak mennyit találni. Akkor úristen. Jaj. Ezt már egyből Én is átnéztem már 6-szor. Ezt egyből elhordta mindenek Latibá. Ja. Érted, hogy tucsiket ezt nem osztottak neki, de Latibának egy kis segút osztottak. Ja. Mikor induljuk ezt? Már még világos van. 7 óra, 7 percet veszem. Na, 7 percet veszem. Aztán megállítom a videót, azt visszajött a másik videóba. Ja.